Kovács Laci barátom már itt vár minket. Szia Lacikám, mi a helyzet? Szia öregem, minden Kovács Laci. Készülünk a maratonra, fél maratonra. Lalus most futja le ezt 2 óra alatt. Na, elég optimista hozzáállás, ezt tetszik. Simán meg lesz a sok. Neked Laci, mi a cél? 3.05 alatt. 3.05 alatt? Ja. Oh my god. Meg lesz. Az öreg Vizer be van parkolva. Úgyhogy most 5 óra van. Egy kis maradék hó még itt Pesten. De akkor take off guys. Malagába Tali. Csumi. Megjöttünk Malaga. Hát gyerekek, 17 fok van elvileg. Nyári idő. Már nem kell. Havat Pesten hagytuk. Úgyhogy zseniális. Egyébként nagyon jó. Az utunk zöldkerőmentes volt. Most megyünk a szállásra. Mi amígok jött értünk. A srácok az első sör Malagába. Lacikám meg is éldre. Egi. Nagyon jó, nagyon jó. Na, megjött az első kaja, most valamilyen indiai isnál vagyunk. Te hogy érzed? Elég. Vagy nem tudom, hogy villával, kanállal vagy? Én így dippingelném. Jó. Na gyerekek, első reggelünk. Gyönyörű a part. Utál az idő. Ott az a hegy. Futók már nyomják itt még. A tetőjé lesz, előtt vegyük bele. A tengerpart azért az komoly. Kis ananász, kis kókusz. Majd haditerv, felvegyünk az erődbe. Bízom benne. De egyelőre csak simán elvettük az életet is. Eszek az ananász. Ja. Na, elindultunk most fel a helyre, amit reggel beszéltünk. Egy busszal kijöttünk a hegylábához, aztán most egy ilyen 350 méter emelkedés vár ránk. Hát egyelőre még nagyon fancy, csak ilyen Kalifornia vibe-ja van amúgy ilyen. Nem itt lettünk volna Kaliforniába, de... Na tehát, ha minden igaz, aha, ott ez a kis kereszt, a csúcs, ott, oda kéne feljussunk. A túránk végre komoly útra tér, az expedíció elindul. Barlang, hegy, Laci, cső, tenger, kurva jó. Hát gyerekek, most tudom, hogy jöjjek ügyesen, ne baszódjak el. Verd be egy banánt, haver. És megérdemled. Meg kimaradt egy fontos rész, ugye megjártuk a nagy túrát, aztán nagyon hosszadalmasan hazakeveredtünk. Itt vagyunk most újra a szálláson. És basszus, én most jöttem rá 2 nap után, hogy brutál kilátásunk van. Ugye azt gondolnád, hogy ezt látjuk, én ezt látjuk is amúgy, de ha itt élesen balra fordulunk, akkor az a tenger. Aha, az ez faszak. Közben gyors roomtour csinálok. Konyha. Mit rejt 2 futó konyhája? Banán. Kávé. És a hűtőben vannak gélek, jó kis protein, jó kurtocska, ananász, még több gél, még több pálya, és tortellini. Jó. Zseni. Andalusz étteremben vagyunk, Dani kikérte a... Számigel jó danyát, és adom a... Átveszem a szót, így van, köszönöm. Átveszem, mutasd be az ételt. Szóval Márko, megbeszéltük most, mennyis részvevő leszek a Vlog sorozatnak, nagyon szívesen köszönöm ezt. Nagyon a jó italokat, meg az ételeket. Gracias, gracias. Ezt igazából egy ételt akartam válaszolni, de aztán itt a főnök azt mondta, hogy ez a jobban fogok élni. Nagyon komolyan néz ki. 2-3 órát vártunk rá, kaptunk itt többféle italt, meg ételt. Hát itt levidózott leszik az erről az ételt. És úgy látom, hogy ez egy ilyen olajos valami van, nagyon izgalmas. Tiszt, oké, tészt, lezőj. Ez a piros. A pirosra rámegyek, így van, azt én is akarom nézni. Ezt tudjuk állatni. Szerintem ilyen paprika egyébként, nem?
Nézzük. De azon a fejét. Papiga. Papiga krém? 10 per? 10 per 20. 20-as? 10 per 20. 10 per 20. Nem hiszem tudod. De. 10 per 20. Egy pacsi dénes. Csá. Na, igazából itt a lokál patrióta. Kaja Lárion. Ő itt nagyon vágja a dolgokat. Most megmutatja nekünk itt a... hát a karácsonyi vásárt Malagába. Dénes, mit kell tudni a karácsonyi vásárról Malagába? Az, hogy a legnagyobb showbiznisz. Showbiznisz? Elég itt az Magyarország éves GDP-et lövik el csak LED fényekre. Aha, LED fények katedrális. Jó, visszajövünk nappal. És akkor azt kell tudni róla, hogy a jobb oldali torony nem készült el. Soha nem is fog elkészülni. Ezt akkor... miért? Miért nem készül el, Dénes? Lusták. Lusták? Hát ez a spanyol mentalitás. Ráér még. Jó ez így. Jó van ez így. De amúgy nekem tetszik. Na, gyerekek, lezerük már a vlogot. Megérkeztünk a túránk végére. Itt még megnyitottuk ezt a gyönyörű karácsonyi fát. A túra nagyon kivett az erőnket Lacival, úgyhogy ott teljesen módosítani kellett a programokat. A lényeg, hogy volt egy kis vacsora, aztán most városnézés még itt a Centróba. Gyerekek, boldog karácsonyt, holnap találkozunk, holnap maradt az utolsó nap, töltünk. Holnap tala. Csuma. Good morning, guys! Az utolsó futásom a holnapi Ebrotlenőt. Így baszott boldog vagyok. Nagyon jól érzem magam. Nagyon várom. Látok kis ötkiri, kis technika, pici sprintelgetés. Rengetegen futnak. Iszonyat jó az idő. Tudom, teljesen hiszem. Valádi. Még ilyen királyhelyen nem is futottam szerintem. Nagyon várom a holnapot. Ez az. Jó, sziasztok. Itt vagyunk vásárlati utolsó nap. Az Expo-n vagyunk. Átvesszük a rajtszámot, átvesszük a ruhákat, úgyis kerünk az Expo-ra. Egész komoly, egész nagy az a rendezvény. Itt a térkép holnapra. Le lehet csekkolni, hogy hol fogunk futni. Még lehet vásárolni csomó kuhát, gélt. Jézus! Hú, nagy! Na jó, nézzük szét! Mi megjöttük az Expo-t, átvettük a felszerelést, és kaptunk! Nem egész király, hogy lehetett választani a póló vagy trikó. Szerintem ez jobb választás lesz, az idő is király lesz holnap. Megvan a rajtszám, úgyhogy most Lacival viszünk a szállásra, és lesz egy kis tészaparti. Még ezt felvesztük, srácok. Bemerészkedtünk itt a vízbe. Naplemente, tenger. És holnap be fogunk menni teljesen. Laci kacsázgat. Láttad? Mutasd. Aha, kettő. Az ez komoly, Laci. Jó, még gyakorlom. Tiszta party. Nézzük csak. Spagetti. Van itt kétféle szószunk, van sima paradicsomos barilla, baziliko és bolognese. És most utána fogtok, de mi ezt összetörtük. Tehát nem vagyunk igazi olaszok, ezt összetörtük szépen. Nézd, te látszik jól az itt. Csak figyeljetek, egy kis bolognese szósz. Nincs igazán, rátáralom. Ez egy egész társ szósz. Itt a tészta party, pasta party, és a lényeg egy kis light mozzarella reszelve. Közi futók vagytok, és versenyre készültök. Ez itt a tövetes verseny előtti étkezés. Pasta, kis paradicsom szósz, light mozzarella. Kellően felvünk pörögve. 7 óra 27 perc. Indultunk rajthoz. Laci már melegít. Sok-sokan készülgetnek a városban, rengeteg futó van. Hát azért spicy. Spicy az idő. Még mindig nem kelt fel a nap. Van hús, de melegít. És akkor végre itt az idő. Szabdilom, hogy megérkezett. Egyenesen Magyarországról
kicsit a rajszám összegyűrődött. Nacikát azt frissen veszük fel. Gélek! Gélek is bekészítve. Szia Jucsi amúgy, ha meg egy pacsit. Jucsi a hűtással, Levi barátunknak. Igen, Levi összeszedett, készen áll a meccsre. Ennél még felkészítem, sose voltál. Levi, mennyit fogsz futni? 3.15. Jó. Látod, hogy pillanatban én is csak elköszönök a... El is köszönök. Belünk melegítve nagyjából, viszont most még muszáj párat elintézni rajta előtt, úgyhogy majd csak közben tudok becsapolni. Srácok készen állnak, gyereket felpapoltuk. Az is megszűnt első 2 óra alatti maratonját. Csókolom. Fél maratonját. Napot kívánok, mert az ilyen... Igen. Mert az töncsász. Szóval majd rajtnál Tali, let's go! Jó, Dénes! Szia Kinga! Puszi! Daniék hol vannak? Ez az a szeretet. Magyar csapat. Pusz. Porque ahora mismo no hace nada de viento, es una temperatura perfecta de la verde. Es una grandísima oportunidad de conseguir. Buenos dias, guys! Na, 10 kg fölött vagyok. Bocs, nem időzgattam, de hiszen muszáj fókuszban maradjak. Most este már volt ponton. Voltak itt kemény pillanatok. Az első 5-ös nagyon megmart. Valami komoly emelkedő, pisülni nem is kellett. Meg is kellett állni, pisülni. De jók vagyunk. Túl a felén. Szeretet. Ah, és megcsináltam. 1 óra 54 perc, bőven idő alatt jöttem. Gyerekek, első hiszem. Most gyors, keresek valami kis vizet, aztán jött az élményben számolni, de megvan. Megcsináltuk újra a harmadjára. Új gyerekek, megvan. Sorry. Na Dénes. Estamos aquí en Málaga. Buenos días, we are here. Dénes. Gratulálok, megcsináltad. Mennyi is lehet, Dénes? 1.45. Itt 1.54, tehát a terv sikerült, egész sikeresen létrehoztuk. Dénes, először pár szóba mesélte, hogy érezted, milyen volt? Hát a sirályok kicsit zavartak a parton. Sirályok. Aztán, amikor elhesegettem őket, akkor beindult a tempó. A gélek jól jöttek. Jó. Ügyes. Na, úgyhogy megvagyunk, és most várjuk a ma este fináléját, Lackó versus Levente. Bajnok! Gratulálok! Danikám, érted az első félmaratonja? Milyen élmény volt? Figyelj, király volt. Reggel megnéztük Torettoékat, a halálos iramba megadta a lendületet. És te ez halálos iramba volt. Voltam egy chorizo szendvicset. Imádlak! Volt egy-két mélypontom, de túlendőltem mindenen. Mi lett az idő? 2 óra 23. Az 23. Nagyon jó! Te kezdésnek... 2:23:23. Bizonyíték megvan. Ennyi. Evident. Oh! Gyerünk, Lackó! Basztad neki, Lackó! Köszönöm szépen! Bajnokom, beértél! Hogy vagy, Levi? Hát szarul, de büszkén. Totális halál. Milyen volt az a maraton? Minden porcikám. Nézzük, nem tudják, ez a negyedik maratonod? Negyedik. Ez Sebő Levente negyedik maratonja, tehát ő azért professzionális atléta. Milyen lett az időd? 3 óra? 3.22. Na azért gratulálok, Levi! Ez kurva jó! 4.45 körüli kilométerek. Az egész gyors, Levi!
Hát, fasza volt, csak elfogytam a végére. Elfogytál a végére? Mi volt szerinted a hiba? Nem volt hiba. Igazából nem volt. Az én vagyok, haver. Nem volt hiba. Szerintem ez volt így eddig a legjobb teljesítményem. Csak azért lett 2 perccel rosszabb, mint a prágai, mert melegebb volt, meg nagyobb voltak az emelkedők. Aha. Amúgy tényleg sok emelkedő volt. Ezek a sunyi emelkedők, ezek sunyi. Hiányoztak, mint szor a zsebben. Hát igen. Tehát 34 kilométer, majd... ilyen több száz... Tesszom, itt egy kis sör, ide adok egy kis sört neked. Nézd, kocsincsunk egyet, szalut! Szalut! A hivatalos bejelentés! Figyelj, mindenki itt van a parton, kivel a cég, és ezennel bejelentem, hogy 24-ben felkészülök az egész maratonra. Let's go, baby! Ennek megbecsítelésére! Egy autentikus mexikói helyen. Levi, kérlek, mondjátok úszat. Mucho gusto, grazie, favore, por favor. Egészségetekre, igyunk Mártra, és hogy kiváló YouTube videókat készít. Igen, mindenki subscribe-oljon, link a bióban. Eljött az utolsó nap, itt vagyunk a parton, Malaga Beach. Véget ért a Malaga Beach. Félmaratonnal. Összességében szenzációs élmény volt, nagyon hálás vagyok, köszönöm a barátaimnak, köszönöm a szeretteimnek, köszönöm, aki segített, köszönöm magamnak. Tényleg itt a hálásnak meg tudtuk ezt élni, ez tényleg sikerült, hogy egyszerűen nagyon boldog vagyok. Köszönöm, aki velem tartott, köszönöm, aki nézte, remélem tetszett. Lehet, ez a legigényesebb videó, nem a legtechnikásabb videó lesz, remélem, hogy veszni fogjátok. Úgyhogy nincs más hátra, ki lassan kezdjük a reptérre. Köszönjük ezt a gyönyörű szép partot, itt hagyjuk Magyarországot, visszatérjük Magyarországra. Úgyhogy ott Ali, sziasztok!